A világ legboldogabb országa csökken 10.000 kilométerre található Magyarországtól. A kosztarikai állatok közé tartozik a lajhár, a halálos kék nyílméregbéka és a Jézusgyík, ami arról kapta a nevét, hogy a vízen is tud futni. Habár Kosztarikának ejtjük, a K betű helyett C-t írunk, és nagybetűvel írjuk a C-t és az R betűt is. A kosztarikai szónál marad a nagy C, a nagy R, és kötőjellel kapcsoljuk hozzá az I képzőt. És még van egy csodálatos dolog. Inkább bosszantó. Kosztarikában ezt úgy írjuk le, hogy nem írjunk hozzá kötőjelet, és az A-ból A lesz. Ugyanez máshol is. Kosztarikából csak az I képzőt kapcsoljuk kötőjellel. Ha hasznosnak találtad a videót, mesd el későbbre, és lájkold, mert a készítője azt hiszi, így nem rontja el a következő videót.